Pécsváradon évszázados múltja van a gyapjufonásnak. Ennek a szakmának egyik ma is tevékenykedő képviselője Apaceller Péter és családja. Hosszantartó, aprólékos munkával restaurálták a 100 évnél is idősebb gépeket. Olyan gépek ezek, amik már nem sok működik az országban. Fajta, ez egy kártolási technológia, ami végül is két kártrendű gépparkot feltételez, majd a fonás, ami végül is a szakmailag az a folyamat, ami a legtöbb szaktudást igényel. És ez a legérdekesebb része a mi kis üzemünknek is, múzeumunknak mondhatom így is, hogy a fonógép az végül is nem más, mint a fonógenni. Azaz az a gép, aminek most a történelem úgy hozta, hogy ez az a gép, aminek tulajdonképpen köszönhetjük, hogy itt tartunk, ahol tartunk. Végül is biztos lett volna más, ami ezt pótolta volna, de hát a történelem így hozta, hogy ez a gép indította el annak idején az ipari forradalmat, és az ipari forradalommal egy ilyen rohamos technikai fejlődést. Egy ipartörténeti múzeumnak is beillő működő kisüzemet rendeztek be családi házuk műhelyében. A mesterség a családban hagyomány volt, hiszen Apaceller Péter édesapja és gyapjufonó. Ő maga matematika-fizika szakos tanár, 82 óta kisiparos és feleségével együtt folytatják e mesterséget.